Duplázza meg a hulladékszállítás hatékonyságát. Csökkentse akár felére a költségeket és az adminisztrációval töltött időt a konténermenedzser rendszerrel. A rendszer egyszerűségében rejlik a hatékonysága, hibák minimalizálása és a folyamatok gyorsítása. Mostantól minden munkatárs számára átláthatóvá válik a mindennapi fuvarszervezés. Egy rendszerben kezelheti a telefonon, e-mailben vagy akár online érkező konténer igényeket. Élőben láthatja, hogy melyik megrendelés milyen állapotban van, a színek és az ikonok segítenek a könnyebb átláthatóságban. A szervezés pontosabbá és gyorsabbá válik a kényelmi funkciókkal, és ezzel a hibák lehetősége is minimalizálódik. A fuvarokat a rendszeren belül egy kattintással küldheti ki kollégája mobiltelefonjára, és ezután már indulhat is a fuvar teljesítése. A térképen megjelenítjük önnek az összes megrendelését a kihelyezett konténerekkel együtt. Nem kell aggódnia, hogy esetleg elfelejtődött egy konténer, a rendszer nyomon követi a kirakások idejét, és ha az meghaladt egy ön által megszabott limitet, akkor jelzi, hogy a konténer túl régóta van kihelyezve. Spóroljon időt és pénzt! A bevételek mellett fontos a költségek átlátható követése, hiszen így fog pontos számot kapni szolgáltatása nyereségességéről. A kiadásait külön statisztikákra bontva vezetheti, legyen szó a fogyasztásról, lerakóhelyi költségekről, vagy bármilyen egyéb költségről. A szervezés átláthatóbbá tételével spórolhat a költségeken, hiszen jóval kevesebb időt és energiát kell szánnia az összetett számlázási és szervezési folyamatokra, spórolhat a munkaerőn, hiszen kevesebb ember kell a hulladékszállítás koordinálására és adminisztrálására, spórolhat az ön értékes idejéből, hiszen pár kattintásra egyszerűsödik a napi folyamatok követése. Legyen napra kész a vállalkozásával kapcsolatban. Tudja meg egy kattintással, hogy merre járnak sofőrei, mennyi a napi, havi bevétel, és hány konténert mozgattak meg. Minden egyes megrendeléshez csak egy adatlapot kell kitölteni. Ezen követheti, hogy a konténeren milyen státuszban van, mi a tartalma, melyik sofőr helyezte ki vagy hozta el, illetve megtörtént-e már a számla kiegyenlítése. A számlaképet és a szállítólevelek külön számát is különmentheti az adatlapokhoz, így tovább egyszerűsödik a pénzügyi folyamatkövetés és a számlázás. A részletes statisztikákkal könnyebben átláthatja az alkalmazottai által végzett munkát. A rendszer minden sofőrjének elmenti a teljesítményét, ami a teljesítménybérezéshez vagy a napi elszámolások pontos alapjaként szolgálhat. A füzetek és az Excel idejének vége. Számlázás és lejárt követeléskezelés egyetlen kattintással. Rendszeres megrendelőinek és partnereinek a programból végezheti a számlázást. Egy-egy partnert kiválasztva, pár kattintással állíthatja össze a számla tartalmát, majd tetszés szerint szerkesztheti az összes elérhető számlatípust. Használja ki az elszámlázás előnyeit. Számlatartozás esetében a rendszer automatikusan kezeli a felszólításokat, így nem kell emberi erőforrásokra támaszkodnia a követelései alapos és precíz ügyintézésében. Legyen hatékonyabb, figyelje a pénzügyeit, a munkatársak teljesítményét, vagy a hulladék legoptimálisabb mozgatását statisztikákkal. Minden egyes adat, amely a rendszerben rögzítésre kerül, részét képezi majd a pontos és összetett statisztikáknak, amit a rendszer nyújt. Pénzügyi teljesítmények, kirakások és elhozatalak konténerméret szerint, hulladéklerakóba szállított mennyiségek, gyakorlatilag minden fontos adatot elérhet egy kattintással. Új lerakóhely, árváltozás, létszámhiány kompenzálása. A piac egyes elemei folyamatosan változnak, és az kaszál a legtöbbet, aki gyorsan lép. Használja a Kommer rendszerét, amivel pontosan ki tudja kalkulálni, hogy mennyire éri meg egy új lerakó helyre való szállítás, hogyan befolyásolja a költségeit egy árváltozás, és hogyan ossza be a munkatársa idejét a leghatékonyabban.